A járulékok után is igénybe vehető a családi adókedvezmény jövőre, miután megszavazta az országgyűlés az adótörvényeket. Varga Mihály nemzetgazdasági miniszter azt mondta, a döntéssel 53 milliárd forint kedvezmény marad 260 000 családnál. A parlament döntésével a jövő évre is fenntartotta a bankadót, és jóváhagyta a sertésáfájának 27%-ról 5%-ra csökkentését. Varga Mihály nemzetgazdasági miniszter a jövő évi adótörvényekkel kapcsolatban azt hangsúlyozta, 2014-ben nem lesz adónövekedés, és több szakmai szervezetek által kért egyszerűsítést is megszavaztak. Egy gyakorlatias, praktikus adótörvény módosítást tárgyalt meg a parlament a mai elfogadással, és a zárószavazásnak majd a megtartásával. Remény lesz arra, hogy nagy változás nélkül, de azért mégis javítva az adótörvényeknek a minőségét, tudjuk a mindennapi életet egy picit megkönnyíteni. A kora este elfogadott adótörvényekből az is kiderül, hogy jövőre is lesz bankadó, annak mértéke és feltételei nem változnak. Az este vendégei Puskás Imre, a Költségvetési Bizottság fideszes alelnök, és Volner János, a Gazdasági Bizottság jobbikos alelnöke. Köszönöm, hogy elfogadták a meghívásunkat. Megszületett akkor a végleges adórendszer? Sokszor hangzik el különböző beszélgetésben és hivatkozásként, hogy a jövő évet már egy olyan adórendszerrel kezdi az ország, amihez nem kíván alapjaiban hozzányúlni már. Örülök, hogy a kérdés van, az első kérdés így hangzik el, mert szerettem volna egy kicsit megágyazni ennek a témának, hogy miért is tárgyaljuk ebben az időszakban az adótörvényeket, miért módosítja az országgyűlés ezeket. Nyilvánvalóan, amikor a költségvetést elkezdi tárgyalni a parlament, akkor ezt csak úgy tudja megalapozottan tenni, hogy tudja, hogy milyen bevételekre számíthat az ország. A bevételeket alapozza meg elsősorban ez az adócsomag, amelyről most itt tárgyalunk, és ez évről évre megtörténik. Ez nem azért van, mert sose sikerül eltalálni igazán, hogy mi a tökéletes adórendszer, hanem azért, mert nyilvánvalóan az élethez kell igazítani minden esetben az adókat. Ez történt idén is. Ez van, amikor nagy izgalmakat vált ki, és nagy hullámokat ver. Ez ebben az évben nem történt meg. Azt gondolom, hogy ez alapvetően, amikor az adózásról beszélünk, és adójogszabályok változásáról beszélünk, és ha nyugalmat csatolhatunk ehhez a kérdéshez, akkor ez egy jó dolog, mert alapvetően az adótörvények azok nem arról szoktak szólni, hogy hogyan kerül még több pénz az emberekhez, hanem arról szokott szólni, hogy hogyan vesz az állam a működéséhez el forrásokat. De még szerencsére azt gondolom, hogy a nyugalmon túlmenően itt mégiscsak arról beszélhetünk, hogy az a társadalompolitika, amelyet képvisel a kormány és mögött álló parlamenti többség 3,5 éven keresztül, ez meg ebben a nyugodalmas és mondhatni nagy hullámokat nem kavaró adócsomagban is benne van, hiszen arról beszélhetünk, hogy több pénz marad a családoknál, a családi adókedvezmény rendszerének a kiszélesítésével már a járulékokra is ez érvényesíthető, 50-60 milliárd forint marad a következő évben a családoknál, különösen fontos, hogy azoknál, akik kevésbé tudták igénybe venni ezt a családi adókedvezményt, de számos területen a vállalkozásokat is érintő kedvező módosítások vannak, vagy beszélhetünk majd arról, hogy még a családokat egyébként hogyan érinti kedvezően akár az illetékrendszer változása. Képviselő úr. Mi úgy látjuk, hogy bár kívánatos lenne, hogyha az adótörvényeket nem módosítsa rendszeresen a kormánytöbbség, most azonban még jó néhány módosításra várunk, hiszen az az adórendszer, amit most sikerült kialakítani, az nem csak szerintünk, hanem most már a tapasztalati számok alapján is meglehetősen célszerűtlenre sikerült. Most mire is gondolom? Most egyre például az egykulcsos adórendszerre gondoljanak. Az például a munkavállalók 15%-a számára nyújtott kedvezményeket, amit mi is támogattunk, az az, hogy a családi adókedvezmények révén elősegíti a gyermekvállalást, ebben egyetértünk természetesen a kormány oldala, hiszen túl kevés gyermek születik. Más ellenzékiek mondanak? Itt ül ugye a színfalak mögött Karácsony Gergely, és ő is azt mondja, hogy nagyon igazságtalan szerintük az egykulcsos adórendszer. Hát, nyilvánvalóan igazságtalan, hiszen úgy valósult meg az egykulcsos adórendszer, ne feledkezzünk el róla, hogy nem csak egy kulcs lett, hanem kivezették az adójóváírás intézményét is, amivel az alacsonyabb jövedelmű embereknek megnőtt az adóterhelése. És amit mi hiányolunk jelenleg az adórendszerből, most gondoljanak arra, hogy 500 milliárd forint bevételkiesést okoz az egykulcsos adórendszer bevezetése a költségvetésnek, azok azonban, akik munkahelyet teremtenek. Én tudom, hogy ez a kevésbé látványos része, hogy a vállalkozói szektort hogyan erősíti meg a kormány, ők viszont ebből a munkáltatói közterhek csökkentéséből ténylegesen nem részesedtek, hiszen nem ő hozzájuk jutott el, hanem a dolgozók
a legmagasabb jövedelmű családok 15%-ához az adókedvezmény. Mi tehát itt arra tettünk javaslatot a kormány oldalnak, hogy vezessen be egy termelést támogató adórendszert azért, hogy a magyar gazdaság alapjait erősítse meg, az ipart, a mezőgazdaságot és a külföldről Magyarországra jövedelmet hozó turizmust erősítse meg, ide összpontosítsa az adókedvezményeket, mert sokkal előrébb tarthat a gazdaság, sokkal kitartóbb és kiszámíthatóbb, magasabb ütemű lehet a gazdasági növekedés, akkor, hogyha a gazdaság alapjait erősítjük meg. No, igazságos vagy nem igazságos? Én azt gondolom, hogy alapvetően az adórendszer igazságos, hiszen arányos. Mindenki 16%-kal adózik, és nyilvánvalóan akinek magasabb a jövedelme, annak a 16%-a az egy jóval nagyobb arányt jelent a költségvetési bevétel oldalán. Tehát azt hiszem, hogy ilyen értelemben a legegyszerűbben értelmezhetően igazságos a rendszer, mert mindenkit ugyanolyan mértékben kell részt venni a közteherviselésből. Az, hogy ez lyukat üt a költségvetésben, ahogyan képviselőtársam fogalmaz, ez meg az én nézőpontomból azt jelenti, hogy 500 milliárd marad évente a családoknál a 16%-os személyi jövedelemadó kulcsnak köszönhetően, ami 3 év alatt 1500 milliárd. Azt gondolom, hogy ez nem lyukütés, hanem egy óriási lehetőség, segítség a családok számára. Ebben természetesen egy nagyon fontos szelet a családi adókedvezményrendszere, amiben viszont tényleg egyetértünk, hogy egyértelműen a gyermekvállalásnak a lehetőségeit növeli, és egyáltalán abban segít a családok számára, hogy a gyerekeket megfelelő módon tudják felnevelni. Abban a kérdésben, hogy az adórendszer hogyan érinti a vállalkozásokat, abban megint csak vitánk van, hiszen egyrészt kormányzás elején azonnal megváltoztattuk a társasági adó kulcsát, 19-ről 10%-ra csökkentettük éppen a kis- és középvállalkozások számára. Ezen túlmenően pedig a munkahelyvédelmi akcióprogram, amely ugyancsak azt szolgálta, hogy költségvetési forrásoknak, ha úgy tetszik, akkor a vállalkozásoknál hagyásával a munkahelyeket őriztük meg, ami egyrészt jó a munkavállalónak, másrészt meg nyilvánvalóan jó a vállalkozónak is, hiszen nem kell a termelését csökkentenie, nem kell alapvetően egy más profilra átállni a vállalkozásában. Tehát egyértelmű, és ezt sorolhatnám, hogy a kisvállalati adónak a bevezetése, vagy a kisvállalkozóknak a tételes adójának a bevezetése további olyan intézkedés volt, ami egyértelműen a mikro, kis- és középvállalkozásoknak a lehetőségeit növeli. Jelzem, ennek az eredményei megvannak, hiszen látjuk, hogy az ipari termelésnek a növekedése már kimutatható, beruházások növekednek, sőt egy legújabb felmérés szerint, amikor megkérdezték a kis- és középvállalkozásokat, hogy milyen jövőt terveznek, akkor egyre derülátóbbak, és komoly beruházási terveik vannak, komoly fejlesztési terveik vannak. Gondolom, hogy ez azt igazol vissza, hogy a kormánynak a gazdaságpolitikája és adópolitikája ezen a területen is eredményes volt. Hát, hogyha ténylegesen megnézzük, amiről én beszéltem, hogy a munkavállalókat érintette ez a köztehercsökkentés, amit a foglalkoztatáspolitikában végrehajtott a kormány, a munkáltatókat, akik a munkahelyeket teremtik, nem érintette ők, ennek az áldásaiból kimaradtak. És hogy miért mondjuk, hogy igazságtalan az egykulcsos adórendszer? Gondoljanak arra, hogy akik alacsonyabb jövedelműek voltak, azoknak jövedelem csökkenést okozott az egykulcsos adórendszer bevezetése. Ugye itt az aktuális példa, bruttó 94 000 forintot a jelenlegi minimálbér összegét, ha valaki 2010-ben kereste meg, akkor több mint 11 000 forinttal magasabb volt a nettó fizetése, mint jelenleg. Azért tartjuk ezt igazságtalannak, mert önök úgy adtak a magasabb jövedelmű embereknek adókedvezményt, hogy közben az alacsonyabb jövedelmű emberektől elvették ezt a pénzt. A vállalkozásoknál pedig nem csak igazságtalannak, de nagyon célszerűtlennek is tartjuk azt, hogy a kormány rendszeresen csak a társasági adóról beszél. A vállalkozók több olyan adónemet fizetnek Magyarországon, amit más országban nem kell fizetniük. A társasági adót lényegesen meghaladja jó néhány vállalkozás esetén például az iparűzési adó, amit máshol nem kell fizetni, és amit mi kifejezetten fölróttunk a nemzeti kormánynak, hogy a magát nemzetinek mondó kormánynak, hogy az osztalék ágon kivett jövedelem után a magyar vállalkozásnak adóznia kell, a külföldi pedig leszurkolja a társasági adót és kiviszi az országból. Nyilvánvaló, hogyha a magyar vállalkozás kétszer akkora adóteherrel sújtjuk, mert megadóztatjuk osztalék ágon is a jövedelmet, a külföldi pedig kiviszi az országból, hát az teljesen egyértelmű versenyhátrányt okoz egy magyar vállalkozás számára. No, hát akkor kiviszi, nem viszi. Akkor annál témánál tartunk, hogy különadóknak a rendszerét vezettük be Magyarországon.
éppen ezek a különadók a bankokat, a multinacionális cégeket és azokat a nagy szolgáltatókat érinti, amiről képviselő úr most beszél. Tehát azt gondolom, hogy a különadók rendszerével ezeket a társaságokat, ezt a kört, amely kör 2010 előtt valóban olyan profitra tehetett szert az akkori kormányoknak a segítségével és támogatásával, amelyből most jócskán tudnak és kell is visszaadjanak a magyar költségvetés számára. Egyébként ezek a különadók teszik lehetővé, hogy a magyar költségvetés az nem, hogy egyszerűen csak egyensúlyban van, hogy tartani tudjuk a 3%-os államháztartási hiányt, és kikerült Magyarország a túlzott deficit eljárás alól, hanem ennek is köszönhető az, hogy olyan adórendszert, olyan személyi jövedelem adórendszert tudunk bevezetni, amely is olyan családi adókedvezményt tudunk bevezetni, amely ilyen pénzeket hagy a családoknál, amiről beszéltünk. De érdemes azért megjegyezni azt is, hogy amiről képviselő úr beszélt, akkor a minimálbér 78-72 ezer forint, 96 ezer, tehát a minimálbért közben jelentősen felemelt. És ezzel jó járt a költségvetés és maga az állam, hiszen jelentős adóbevétele származott ebből, a vállalkozók megfizették a megemelt számlát. És nyilvánvalóan jól jártak a munkavállalók is. Képviselő, köszönöm, hogy elfogadták a meghívásunkat. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen.